Genfi reptérre megérkezve fogtam fel igazán, hogy vége. A szigeten nehéz volt. Fizikailag is, de főleg lelkileg. Ha újra kezdhetném... 300 nap egy lakatlan szigeten. Azt hiszem, nem kezdeném újra. ...2008. szeptemberében elhagytam Svájcot és a kényelmes életet, hogy 10 hónapot töltsek egyedül a csendes óceáni Tonga-szigeteken. Magammal vittem egy mácsétét és a svájci bicskámat. Volt nálam elsősegélyfelszerelés, műholdas telefon, napelem és akkumulátor, hogy tölteni tudjam a kamerámat és a fényképezőgépemet. Ez volt az álmom. 14 hónapig dolgoztam azon, hogy megvalósulhasson. És most itt vagyok. Azt hiszem, lesz még pár vicces jelenet, de a legfontosabb, hogy csigavér, meg kell őrizni a nyugalmamat. Hiszen tehetek akármit. Itt egymagam vagyok. A Tonga-szigetek a csendes óceán kellős közepén vannak. Tofua-szigetek 250 kilométerre fekszik a fővárostól, utolsó lakói több mint 20 éve elhagyták. Tofua egy kaldéra, egy régi vulkán, ami kitört és magába roskadt. A sziget közepén egy kénes vízű tó található, északi oldalán pedig a még mindig aktív vulkán. A sziget területe 64 négyzetkilométer. A megérkezésemtől fogva tudtam, hogy a legnehezebb az étel és az ivóvíz megszerzése lesz. Az indulásom előtt egy öreg halásztól kaptam egy öngyújtót, egy zsineget és pár horgot. Azt mondta, ezek nélkül éhen halok, mielőtt egyetlen halat is fognék. Az első nap még ezekkel sem fogtam semmit. 24 órája vagyok itt. 24 óra, egy teljes nap. Már most hiányzik a víz és a kaja. Persze nem lehet mindent azonnal. Időbe telik, tanulni kell. Ami tovább tart, mint gondoltam. Már másnap felállítottam a napelemet, és visszamentem horgászni. Napnyugtáig még mindig nem fogtam semmit. Már épp feladni készültem, mikor kifogtam az első halamat. Ráadásul elég nagy volt ahhoz, hogy a következő 2 napra is maradjon belőle. Jó reggelt! Tele van hangyával. Ha belül is, akkor ez már ehetetlen. Sajnos így van. Hát megtalálták. És nem is kevesen. A szigeten nem csak barátaim voltak, másik módszert kellett találnom a tartósításra. Otthon a régiek 2 módszert ismertek a tartósításra, a sózást és a füstölést. A cél egy füstölő építése, mert hogy remélem sok halat fogok fogni, és így lesz egy füstölőm. A füstölő megépítése nem tellett túl sok időbe. És tökéletesen működött. A nagyapám büszke volna rám. Az első 2 napban aludtam, ahogy tudtam. Meghúztam magam egy kókuszpálma hajlott törzse alatt. De 10 hónapot mégsem tölthetek el így. Kunyhót kellett építenem. A tetővel kezdtem. Több módszert is kipróbáltam a rögzítéshez. Összefont kókuszrostot, friss és száraz ágakat, a klasszikus módszert, meg nem olyan klasszikusat. Cserép helyett pálmaágakat szőttem a tetőlécek közé. Reméltem, hogy sok vizet azért nem ereszt át. 4 nap alatt el is készült a kunyhóm. Foglalkozhattam mással. Most, hogy hajlékom már volt, el kellett végeznem egy fontos szertartást, hogy azután a természet ritmusa szerint élhessek. Meg kellett állítanom az időt. Először is egy jó helyet kell keresnem. Szeretném, ha nem lenne messze az óceántól. Hogy még a föld alatt is az óceán hullámai ringassák. Az olyan szép. Hát akkor tessék, az expedíció maradék 9 hónapjára és 20 napjára megállítottam az időt.
Eleinte szinte minden időmet elvette a horgászat. Nem volt fogás minden nap, és hosszú órákon át csak vártam. Kigondoltam valamit, ami leveszi a vállamról ezt a terhet. Az ötlet végtelenül egyszerű. Kellett hozzá egy kellőképp nehéz ág, horgászbot gyaránt, egy nehéz kő ellensúlynak, a zsineg a csalival, és már kész is. Tessék, a horgászbot elkészült. Azt nem tudom, hogy beválik-e. Én minden esetre ki vagyok. Nyilván nem tűnik ez olyan megerőltetőnek, de amennyit eszem, amilyen keveset eszem, a legkisebb erőfeszítés is kifáraszt. Aki éhes, az nem válogat. Találtam pár tengeri csigát, tényleg csak párat. Nagy lakoma nem lett belőle. Jó étvágyat! Az étel hiánya, a hirtelen rám törő magány, az elveszettség érzése. Nem tudom, melyik nyomasztotta leginkább, de egy hét alatt összetörtem. Furcsa, hogy ezt mondom. Az út kezdete óta most van először ez velem. De legszívesebben feladnám ezt az egészet. Ha mondjuk erre járna egy hajó, és azt mondanák, gyerek Záv, elviszünk, elmennék velük. Minden előjel nélkül, egyszer csak rám tört. Nagyon mélyre zuhantam az otthonomtól 22 000 kilométerre. Egyedül, távol a barátaimtól, a családomtól, a hűtőmtől. A legrosszabb, hogy az egészet én találtam ki. Szerencsére ott volt a motiváló zászló, amire még indulás előtt a barátaim mindenféle üzeneteket írtak. Ezeket olvasva erőt gyűjtöttem. Ráadásul épp ezen a napon láttam először bálnát a nyílt tengeren. Ha az ember ilyesmit lát, minden gondja elszáll. A nappal nem olyan könnyű. Sok olyan pillanat van, mikor eszembe jut, hogy szeretnék inkább otthon lenni, de aztán este ég a tűz, felettem a csillagos ég. Jól belaktam, ilyenkor nem is olyan rossz. Kénytelen voltam ezt is felhasználni. Ez a napelem védőponyvája. Ugyanis múlt éjjel kitört a vihar, és kiderült, hogy a tetőm egyáltalán nem vízzáró. Márpedig ehhez a felszereléshez mindenképpen vízhatlan tető kell. Ideiglenesen tehát feltettem ezt, aztán nekilátok egy vízhatlan tető szövésének. Az első feladat feljutni a kókuszpálmák csúcsára. Lehet, hogy a fáramászás nem tűnik nehéznek, de egy ilyen sima törzsön mászni az más tészta. Nagy nehezen sikerült, hát megfosztottam a fát az ágaitól. Olyan hosszú ágakat választottam, amelyek nagyjából egyeznek a tető hosszával. Aztán következett a szövés. A módszer egyszerű. Egyet alul, egyet felül, egyet alul, egyet felül. Felemeljük, aládugjuk. Felemeljük, aládugjuk. Most föl, most le. A Tonga-szigeteken a tetőt egymásra helyezett szőtlevelekből készítik, ez adja a vízhatlanságát. Ehhez persze jó néhányat el kell készíteni ebből. A másik hatalmas gondot a szúnyogok jelentették. Ebben az erdőben 1000 szám tanyáztak. Legkönnyebbnek tűnt kitisztítani a lakhelyem környékét, hogy a tenger felől érkező szél távol tartsa őket. Sajnos nem jött be. Mindent abba hagytam, amit épp csináltam. Mert a sziget vulkánja, a Lofanga, rázendített. Mintha csak engem hívna. Hát megnézem, hogy mit akar. A hegyoldalon mászom felfelé. Fú, mindent benőtt az ajnövényzet. A vulkánig felgyalogolni nem egy kémámor. Főleg, amikor az ajnövényzetben kell gázolni. De ha az ember egyszer felér a kráter szélére, a látvány mindenért kárpótolja. Nincs mit mondani, gyönyörű! Nincs mit mondani, gyönyörű! Időnként tényleg egyedül érzem magam. Az egyetlen, ami itt állandó, az én vagyok. Mármint lényegében.
Most már 1 hónapja, hogy itt vagyok, és egy kicsit már minden hiányzik. A vadonban vagyok, a semmi közepén. Az ember úgy igazán magányos, nem olyan könnyű. De hát ez van. Miután a vulkánnál jártam, elhatároztam, hogy minden nap egy kicsit távolabbra megyek el. Mindig keresek valamit, akármit. Valamit mindig meg kell nézni, szerezni kell. Mindig valamit fel kell fedezni. Ma egy hatalmas mangófát találtam, ami roskadozott a gyümölcs terhe alatt. Mióta itt vagyok, az étrenden másból sem áll, mint hal, kókuszdió és tengervízben főtt gyökerek. Az, hogy megtaláltam ezt a majdnem érett mangót, egy karácsonyi ajándék volt. Hogy megerősítsem a vízhatlan tetőmet, kötélre volt szükségem. Tofuán pedig vannak kötélnek való fák. Már csak meg kellett találni. Ez nem valami erős, ez nem jó. Ez meg kifejezetten gyenge. Sok kísérlet után végre megtaláltam, amit kerestem. Ez az! Nem volt más dolgom, mint hosszú csíkokat vágni a kérgéből, majd a napon kiszárítani. Meg vagyok a tető első rétegével, ami szőtt kókuszpálma levélből van. A semmiből, csak az itt fellelhető anyagokból a képzelőerőm segítségével a 2 kezemmel megcsináltam. Büszke vagyok rá. Már csak az a kérdés, hogy vízálló-e. Hát, ez már más kérdés. De akkor is kemény munka volt. Mindig keresni kellett hozzá valamit. De szép lett. És már a világot is egészen másképp szemlélem. Meg az otthoni életemet is. Mivel a horgászat nem járt minden nap eredménnyel, egy új étellel bővítettem az étrendemet. A kis csírázó kókuszdió bundában, parázson, hamon sütve. A kókuszdió könnyen szétnyílik. A belseje kompótra emlékeztet. Az ízét nehéz leírni, édeskés, de nincs meg a jellegzetes kókusz illata. És melegen, állati finom. A szigeten töltött 1 hónap után már gond nélkül ment a létfenntartás és az alapvető feladatok elvégzése. Már csak egy gond maradt, az emberi kapcsolatok hiánya. Fejben rendben vagyok, de azért 35-36 nap után várható volt, hogy előjön ez az érzés. Nem akartam foglalkozni vele. 10 hónapra terveztem a kalandot. De most kicsit megzuhantam. Mikor az ember egyedül van, nehezen motiválja magát, és nem vagyok hozzászokva, hogy magamat motiváljam. Az is furcsa, hogy senkihez sem tudok beszélni. Mindig magamban beszélek. Nekem az egyedüllét nem a szívem csücske. Én társaságban szeretek lenni. Elmondani egymásnak a véleményünket, a meglátásainkat, a gondolatainkat, az segítene. Egyébként jól vagyok, csak nagyon kemény így, egyedül. Tök egyedül azért nem vagyok. Itt van nekem ez, meg a csigák, amiket fogok. A végén még elveszek egy csigát, ha ez így megy tovább. Találtam arra egy szuper kis partszakaszt. De oda eljutni a parton kőkemény a sziklák miatt. Úgyhogy keresek egy könnyebb utat az odajutáshoz. Igen! Elsőre megtaláltam.
A parton ülve néztem a hatalmas óceánt, és ízlelgettem a sikerem ízét. De ahogy körülnéztem, megtapasztaltam a kultúránk legsötétebb oldalát. Innen több ezer kilométerre dobálták a tengerbe ezt a rengeteg szemetet. Az áramlatok idehozták, majd a partra tették. Papucsokkal és flakonokkal van tele a föld, pár méterre meg rákok keresnek élelmet a vulkáni sziklák között. Még egy bambuszrudat is találtam. Hogy ez még mire lesz jó? Úgy döntöttem, hogy elviszem a táboromba. Majd később találom ki, mire fogom használni. De azért egy ötletem már volt. Na mi lesz? És tessék, elvileg van egy didgeridoo. A szúnyogokat leszámítva Tofuán derűs az élet. Csak hogy útban a horgászat felé a sziklákon minden nap ott a sérülés veszélye. Az erdőben is sokszor felhorzsolom a bőrömet. A higiénia hiánya miatt rengeteg elfertőződött sebem van, amelyek már be sem gyógyulnak. Belenyugodtam, hogy elő kell vennem a műholdas telefonomat, és fel kell hívnom Rishon doktort. Távolról ő felügyeli a kalandomat. Hello Jack, Xavier Rossé vagyok. Mentálisan jól vagyok, többé-kevésbé el tudom érni, amit akarok, de akadt egy kis egészségügyi problémám. Szeretném, ha megnyugtatnál, vagy elmondanád, hogy mit tegyek. Előadtam, hogy mi a helyzet, ő pedig elmagyarázta, hogy használjam a felszerelést, amit vele állítottam össze még Svájcban. Nagy öröm lesz ezt kifakasztani, aztán magától is begyógyul. Én meg próbálok vigyázni, de a kezemmel mindig a halban matatok, az erdőben mindig vágni kell a bozótot, fát kell vágni. Az orvos azt mondta, pihentetni kell, úgyhogy most 2-3 napig nyugton leszek és kímélni fogom. Azért hihetetlen, itt vagyok a semmi közepén egy szigeten, ahol még egy patkány sincs, de én antibiotikumot szedek. Hála az orvos tanácsainak és a sebeimnek szentelt különös figyelemnek pár nap alatt begyógyultak. A napi tevékenységeim ellenére valami mástól is szenvedtem, amin az orvosságok nem segíthettek. Rengeteg dolgot tudok meg a szigetről, minden nap, minden percben. Aztán van valami, amit megtanultam a magányról is. Azt, hogy a magány valami szörnyű dolog. Én most minden esetre nagyon magányosnak érzem magam. Nincs senkim. Egyedül vagyok. Egy csomó mindent képes vagyok megcsinálni, de egyedül vagyok. Most belegondoltam, hogy vannak, akik mindig egyedül vannak. Rettenet. Ezt én választottam magamnak, úgyhogy elviselem. De akkor is. Azért jöttem, mert a barátomnak segítség kellene a faluban. Megvágta az ujját, valahogy így. Kavát vágtunk, és közben az ujjába vágott. Lofi úgy csöppent bele az életembe, mintha meghallott volna. A sziget utolsó lakói, akik ma a szomszédos szigeten élnek, évente néhány napra átjönnek kavát aratni. Ennek a növénynek a gyökeréből készítenek keserű italt. Lofi volt az egyikük. Eljött hozzám, mert remélte, hogy meg tudom menteni a barátja ujját, de a táboruk több mint 6 órányi járásra volt. Hello, Lofi! Elindultam egy újabb kalandra. Megpróbálom fertőtleníteni Lofi barátjának a megvágott ujját. Remélem, hogy tudok segíteni, de ha elfertőződik, akkor nem tudom, hogy mi lesz. Minden esetre meg kell próbálni. Majd meglátjuk. Lofi inkább mögöttem jött. Könnyebben vette fel ő az én ritmusomat, mint hogy állandóan rám kelljen várnia. Édes, ugye? A közepe nagyon édes.
Kihasználtam ezt a nem remélt találkozást arra, hogy többet megtudjak a szigetről. Nagyon finom. A rövid szünet után folytatnunk kellett az utunkat. A táborba érve nagyon gyorsan felmértem, hogy az eset súlyos. Jól van? Málo elelé. Az első segélynyújtást élveztem, de tudtam, hogy amint egy hajó érte tud jönni, azonnal orvoshoz kell vinni. Addig is legjobb, de így is szerény tudásom szerint segítettem. Oké. Amit tudtam, megtettem a barátodért. Holnapig ezzel még el van, de a legjobb, ha utána azonnal kórházba megy. Köszönöm. Én csak a tofuai doktor vagyok. Megtettem, amit tudtam. Elindulok visszafelé. A táborom felé, hogy folytassam remete életemet. Furcsa érzés visszafordulni és újra a magány felé menetelni. Lofi kétszer is felajánlotta, hogy maradjak velük. De hát nem azért jöttem ide, igaz? A találkozás rávezetett valamire. Az ember nem csak akkor magányos, ha keresi a magát. Egy hajó jön erre! Egy vitorláshajó egyenesen ide tart! Nem várt látogatók érkeznek. Hát ki is használom. A vitorlással egy norvég csoport érkezett, 2 hónapja járták a szigetvilágot. Most azért jöttek, hogy megcsodálják a vulkánt működés közben. Végre egyszer nem én vagyok a képen. Hanem a vendégek. Na és hogy tetszik a házam? Látta, ugye? Nem épp egy luxus lakosztály, de megteszi, gondolom. Kibírja a maradék fél évet, 1 évet. Van benne ágy, van hová behúzódni az eső elől, ha befejezi a tetőt. Az új tetőt nem ártana befejezni. De előtte még elvittem őket a vulkánhoz. Nekik ez az egy napjuk volt, nekem időm, mint a tenger. Nem ekkor jöttem ide először, de eddig mindig megálltam a hegygerincen. Velük közelebb merészkedtem a kráterhez. Tetszik? Egy távoli szigeten, az Isten háta mögött. És a szigetnek egy lakója van. Nagyon király. Tetszik a mácsétém? Jó vele a bozótot vágni? Igen, nagyon király. Így jó az erdőben járni. Idegenvezetőjükként hasznukra lehettem, és ma legalább nem voltam egyedül. Végre tehettem valamit valaki másért. Nagyon boldog vagyok. Ráadásul a csoporttól kaptam egy kis rist, pár fej hagymát, egy gereszt fokhagymát, 2 sört és egy kólát. Megint egyedül vagyok, de ez a mai nap nagyon jót tett nekem. Jó volt embereket látni, beszélgetni. Ráadásul végre válaszolt is nekem valaki. Hatalmas élmény volt, és azt hiszem, hogy már nagyon kellett is. Köszönöm, norvég barátaim. Nagyon köszönöm. Na igen, ezt nevezném határtalan boldogságnak. Itt vagyok az Isten háta mögött. Egy Tofua nevű, szinte lakatlan szigeten, ahová norvégok hoznak nekem sört. Egyszerűen hihetetlen. A vendégeimnek igazuk volt. A szigeten decemberben kezdődik az esős évszak. Gondoskodnom kellett róla, hogy a tetőm ne ázzon be. Mikorra a munkát befejeztem, és az utolsó ágat is rögzítettem, úgy határoztam, megajándékozom magam egy kis luxussal. Kilátást kapok az óceánra. Csak hogy ez a sok csapkodás kivette a mácséte élét. Muszáj lesz megélezni a pengét. Erre pedig semmi sem alkalmasabb, mint egy a tenger által fényesre csiszolt vulkáni kő. Csak legyen nedves és kiválóan beválik. Zseniális! Látod?
A szigeten töltött pár hónap után kellő ismeretet szereztem ahhoz, hogy kialakuljon egyfajta megszokott menetrend. Már elég ügyesen megszereztem az élelmet, és jócskán kibővítettem a tábor körül bejárt területemet. Igaz, a magányom is egyre fokozódott. Karácsonykor úgy döntöttem, használom a műholdas telefont, és üzenetet hagyok a szüleimnek. Ez az első karácsony, amit nélkületek töltök. Egy kicsit fura, de majd megszokjuk. Csak boldog karácsonyt szeretnék kívánni. Remélem, papa, hogy a csípőd már jobban van, és minden rendben van. Itt minden oké, jól vagyok miattam, ne aggódjatok. Nagyon boldog karácsonyt kívánok. Az ünnepeket egyedül tölteni egy szigeten, azért lehangoló. Eszembe jutottak a barátaim, a családom, a libamáj, a pezsgő, meg az összes többi, amiért máskor nem rajongok. Ekkor még fél év magánnyal kellett megküzdenem. Vagyis nem egészen, mert Gael, a legjobb barátom megígérte, hogy az utolsó 2 hétre ő is eljön. Addig is egyedül leszek. Pontosabban csak azt hittem, mert a meglepetés társam érkezése egészen fellelkesített. Szukernek hívják. 9 hónapos. Nagyon aranyos. Vele osztom meg a napjaimat. Lofi apjától kaptam ajándékba. Lofi, ő kért segítséget. Egyik reggel megjelent a kutyájával, amit ajándékba hozott hálából, amiért megmentettem a barátja ujját. Sok érzést tolult fel bennem addigra. Szuker egész új energiákat adott nekem. Ismét visszatért az elszántságom. Étrendemet egy kis ültetvénnyel próbáltam színesíteni. Így vedlettem át ekkor földművessé, persze csak a kincstári eszközökkel. Igaz, hogy az iskola, mint az ültetvény háttere nem valami esztétikus, a döntésemet mégis stratégiai megfontolás vezette. Az iskola előtti terület a legalkalmasabb erre, mivel a növényzet itt még alacsony. Ne feledjük el, 15-20 éve itt még emberek jártak, még máshol már nagyra nőttek a növények. Márpedig mindent ki kell vágni, máshol akár 50 centi átmérőjű fákkal is meg kellene küzdenem egy mácsétével, reménytelen. Fél évig is eltartana. A választást az is indokolja, hogy itt van víz. Az ültetvénynek szüksége van vízre. Ha túl messzire helyezném az ültetvényt, nem tudnék minden nap eljönni ide. Ha pedig nem jönnék minden nap, akkor a vaddisznók mindent feltúrnának. Ide tettem a 2 fokhagymagerezdet, amit a norvégok adtak. Megőriztem a görög dinnye magjait is, amit Lofitól kaptam, ugyanakkor, amikor a kutyát. A föld termékenynek tűnik, a hőmérséklet meg ideális. Amíg a mag kikel, úgy döntöttem, folytatom a sziget felfedezését. Zöldséget, gyümölcsöt, tengerpartot keresek, vagy egyszerűen csak szép tájat. A part mentén indultam el nyugatnak, követve a magas sziklafalat. Reggel óta gyalogolok. Erre még eddig nem jártam. Most olyan 4-5 órányi járásra lehetek a táboromtól. Nem biztos, hogy visszaérek ma este. De se baj, van egy kis vizem, kókuszdió bőven van, és horgászni is van mivel. Úgyhogy legfeljebb itt alszom. Szeretném megtalálni Cook kapitány barlangját, ami a sziget nyugati oldalán van, és tényleg valahol a parton. Talán keresnem kellene egy kis ösvényt, ami átvezet a sziklákon, de felejtsük el. Olyan hosszú ez a part, hogy el se hinném. Most már ideje hazaindulni, és valamit enni is kellene. Ehhez viszont előbb pecázom. Ezen az estén nagy meglepetésért. Ezt fogtam. Egy kicsit azért megrémít a fenevad látványa. Egyet már láttam 1-2 hónapja, nagyjából ekkora volt az is. De ez valami hatalmas. Az állat ijesztő külsejét félretéve hirtelen nagy mennyiségű élelem állt a házhoz. Úgyhogy kipróbáltam az umut. Ez egy földbe vájt gödör, amiben tüzet rakunk. A parázsra tesszük rá a halat, majd teljesen befedjük, úgy működik, mint egy sütő. A bentreket meleg elvileg szép lassan és hosszan süti meg a húst. Itt a nagy pillanat, most meglátjuk, hogy az umum kiállta-e a próbát. Kicsit feszült vagyok, na mindegy, ha ugrani kell, ugrani kell.
A cápa egész éjjel sült. Imádkoztam, hogy egy rovar se táplálkozzon belőle az én rovásomra. De mikor levettem a leveleket és a földet róla, megnyugodtam. Még meleg. Sőt, még forró. Ez a lassú sütési technika 2-3 napra tartósítja az ételt. Igaz, egy kicsit már zavart, hogy hónapok óta csak halat eszem. Ezért döntöttem el, hogy vaddisznóra fogok vadászni. Most épp a vaddisznó kösvényét keresem. A disznók szuper gyorsan közlekednek a szigeten, mert saját expressz ösvényeik vannak az ajnövényzet alatt. Ha figyelmesen nézzük, itt látunk valamiféle ösvényt. Ha követjük, látjuk, hogy vannak rajta átjárók. Szeretnék egy gödröt ásni, 120 cm, 60 cm hosszú, vagy inkább 80 és 40 cm széles lesz. Aztán letakarom, valami csalit is helyezek rá, és meglátjuk. Hát, ha beválik. Követve az ösvényt, a megfelelő helyet kerestem, ahol a talaj laza és a közelben van ivóhely. Ott ugyanis biztosan megfordulnak. Itt van víz. Szerintem ez egy disznóknak való hely. Keresek egy szimpatikus pontot. És már csak ki kell ásnom a gödröt. Csak ki kell ásni. Hihetetlen, marha laza itt a föld. A csapda elkészült. Onnan jön és elér idáig. Közben az én kis kertem kezdett alakot ölteni. Megjelentek az első kis hajtások. Jegyezzük meg, szép siker volt ez, és kecsegtető a végeredményt illetően. A görögdinnye már kibújt. És itt vannak a kis hagymák. Alig egy héttel azután, hogy megtisztítottam a terepet, már ki is bújtak a növényeim. Igaz, hogy nem túl változatos a kert, de akkor is láttam, hogy a munkám meghozta a gyümölcsét. A csapda elkészült, az ültetvény sinem volt, ideális pillanat volt, hogy ellátogassak a vulkánhoz. Hát, ma reggel úgy ébredtem, hogy nincs semmi különösebb tennivalóm. Gondoltam, miért is ne jöjjek el, és üdvözöljem a vulkánt. Utoljára novemberben a norvégokkal jártam itt. Most jövök ide először teljesen egyedül. A díszlet meg csodálatos, mint egy holdbéli táj. Nem is hasonlít a sziget többi részéhez. Egy kicsit közelebb megyek. Elvileg akkor ad ki ilyen hangot, mikor lába tör fel. Minden a vulkánhoz tett látogatásomat a mély alázat hatotta át, hiszen kapcsolatba léptem a föld belsejével. Víz, levegő, föld és tűz, a 4 elem egyszerre volt jelen. Évezredek óta formálják ezt a gyönyörű tájat a trópusi esők. E kanyonokban járva belecsöppentem a sziget keletkezésének hihetetlen történetébe. A horzsolások hozzátartoztak a napi bosszúságaimhoz, nem fordítottam rájuk különösebb figyelmet. De mikor az egyik seb bedagadt, és még behajlítani sem tudtam tőle a kis ujjamat, akkor elkezdtem aggódni. Nem elhanyagolható fájdalmat okozott. Tudom, hogy meg kell tennem, mert jobb lesz abban a pillanatban, ahogy megtettem, és rögtön elmúlik a fájdalom, de azért... Ó, te jó ég!
A telefonban az orvosom elmagyarázta, mit kell tennem, hogy megállítsam a fertőzést. De ha mégsem sikerül, a lehető leggyorsabban kórházban kell kezeltetnem a kezemet. Azt hiszem, nem súlyos. Legalábbis remélem. Azt se felejtsük el, hogy 5-10 napi útra vagyok a legközelebbi intézménytől, ahol megfelelő ellátást tudnak biztosítani. Ez Tongatapu szigetén van. Mi egy fejlett országban élünk, ahol van ellátás, van minden, ami csak kell. Ez itt viszont a dzsungel. Az erdő közepén vagyok. Itt minden más, mint otthon. Tehát várok egy napot, aztán kapcsolatba lépek Jack Rishonnal. Ha ő azt tanácsolja, nem filózom rajta sokat. Ide hívom a hajót, ami a megbeszélés szerint 2-5 nap alatt ide is ér. Tegnap esett, ma is esik, ilyenkor a hajó nem nagyon indul el, vagyis időbe telik. Ha pedig sok időbe telik, hát... Nem tudom. A lényeg, hogy még egy napot várok. Remélem jobban leszek. Tofuán szinte minden nap esik. A tető meg egy ideje bizonyította már vízhatlanságát. Hát vártam, hogy elálljon az eső, és pihentettem a kezemet. A mai egy tipikusan olyan nap, amelyiken nincs mit csinálni. Itt ilyenkor tényleg semmit nem csinálok, mert itt nincs semmi, amivel mást csinálhatnék. Hát tétlenkedem. Másnap, amikor a csapdámhoz értem, meglepetten láttam, hogy már nincs befedve. Egy szopós malac volt benne. Egy nőstény. Az anyja nyilván elment a csapda mellett, de a kicsi beleesett. Ez jól kezdődik. Na, így már mindjárt jobb. Na azért, lehet, hogy még kismalacul is tudok. Azt még nem tudtam, hogy mihez kezdek a fogással. Csak azt, hogy nem hagyom szegényt ott senyvedni. Néhány nappal később, mikor újra tudtam használni az ujjamat, úgy döntöttem, ismét útnak indulok Cook kapitány barlangja nyomában. Annak idején, mikor elhoztak a szigetre, a helyiek megmutatták a helyét. Ezúttal rám mosolygott a szerencse. Éreztem bizonyos rezgéseket. Úgy éreztem, most igazán révbe értem. Hitvány pogányok, én vagyok Cook kapitány! A barlangomban én vagyok élet és halál ura! A legenda szerint a híres hajós 1775-ben erre járt. Ahhoz viszont nagy fantázia kell, hogy rájöjjünk, mit keresett ebben a lyukban. Ami a kertet illeti, az ültetvényem egyre nagyobb élményt jelentett. Itt van egy. És ott is egy egészen kicsi, ami csak most indult meg. Nagyon elégedett vagyok a kis dinnyeföldemmel. Ha minden jól megy, 1 hónap múlva szüretelek. A dinnye pedig tele van vízzel, vitaminnal, nagyon szuper lesz. Ha sétálni megyek, Peggy legtöbbször követ. Igaz, legtöbbször nem megyek messzire, nem úgy, mint ma. Ma távolabbra jöttem. Peggy követ, igaz, csak legfeljebb 2 kilométeren át. Aztán elfárad, elbújik az ajnövényzetben. Én meg 1-2 órát töltök a keresésével. Persze, amint megtalálom, azt akarja, hogy vegyem fel. Azt viszont nem szereti, ha viszik. Ezért vinnyog. Nem könnyű vele. Egy vinnyogó malacccal túrázni 3-4 órán keresztül, hát az nem olyan egyszerű. Hosszú távon elég bosszantó. Kemény idegmeló. Azt hiszem, hogy csinálok neki egy kis ketrecet. Abban aztán ott hagyhatom a kunyhónál. Én pedig nyugodtan túrázhatok. Mert ez így nem járható. Ugye? Nem járható.
A sziget minden nap új meglepetést tartogat a számomra. Ahogy ide-oda csapkodtam a macsétémmel, fura egy liánra bukkantam. Jó pofa, mi? Egész jól csordogál. Na persze kicsit lassabban, mint otthon, ha kinyitom a csapot, de az íze is jó, enyhén édes, és oltja a szó miatt. Jó, sokat nem lehet inni belőle, de itt minden csepp ital nagyon fontos. Ijesztő, hogy az óceán mennyire háborog. Amióta Tofuán vagyok, ez az első alkalom, hogy az óceánt ilyen féktelennek látom, a hatalmas partnak csapódó hullámaival. Általában ott szoktam horgászni, most meg 5-10 méter magas hullámok csapnak át a sziklám fölött. Hatalmas, hosszú hullámok véget nem érő sora. Az az érzésem, hogy valami készülődik, mert ilyen hatalmas hullámokat még nem láttam. 2-3 órája folyamatosan egyre hevesebb a vihar. Nem tudom, hogy mire számítsak. Kicsit nyugtalanít a dolog, mert mindjárt besötétedik. Éjszaka pedig sok mindent nem tehetek. Itt ragadok. Bármi lesz is, itt ragadok. Látva a vihar érkezését, azon tanakodtam, kibírja-e a kunyhóm. Az egy dolog, hogy a tető vízálló, de mi van, ha elfújja a szél, vagy rádől egy kókuszpálma? Gyorsan összeszedtem a napelemet, nehogy baja essen. Másnap, mikor visszamentem ugyanoda, már semmi növényzet sem maradt ott. Az óceán mindent elsodort. Este felerősödött a szél. Az éj beálltával megkezdődött kálváriám. A sok recsegés semmi jót nem jelzett. De a legrosszabb akkor jött, amikor megfordult a szél. Az eső az arcomba csapkodott, és sehova sem tudtam behúzódni. Teljesen eláztam. Jó reggelt! Csak hogy vége az éjszakának. Lassan felkel a nap, aminek nagyon örülök, mert éjjel alig aludtam. Ha véletlenül lehunytam a szememet, a széllökés riasztott fel álmomból. Volt villámlás, mennydörgés, aztán meg a kunyhóm remegett, ingott. Ma reggel láttam, hogy már nem sok tartja az egészet, és minden irányban mozog. Aztán még szerencse, hogy a tetőrész fáinak van mozgásterük. Mert mozognak is rendesen. Ebből is látszik, hogy milyen jó munkát végeztem. Hát igen. A kaland az kaland. A mindenit. Ez pedig a seprőm. Csak egy pálmaág, amit én vágtam. Elhatároztam, hogy 2 kis utat készítek, ami a kunyhóhoz vezet. Így mindig van választásom, hogy jobbra indulok, vagy balra. Tudom, hogy nincs sok értelme, de legalább elfoglal. Mert az idő itt ugyebár néha lassan telik. Ráadásul 3 naponta csinálhatom újra, mert úgy hullanak a levelek. Mindig kell valami elfoglaltság. A napelemet is újra üzembe kellett helyeznem. A jelek szerint nincs meghibásodás, teljes a töltöttség. Most ennek a lámpának kell kigyulladnia. Ebben a párás időben nem voltam biztos abban, hogy az adapter kibírja. Egy kicsit féltem, hogy elromlott, de szerencsére minden rendben működik, nincs semmi gond. A vihar azonban nagy kárt okozott. Első ránézésre jónak tűnt. A cukornád, a hagyma és a taró szépen nőtt. De a dinnye megadta magát. Megrohadt. Szörnyű, de az összes növény tönkrement. Így aztán újabb kézműves tervbe öltem a bánatomat. Ma kedvem szottyant egy pad elkészítéséhez.
Gondoltam rajta, ha az ember késztetést érez, nem szabad habozni. Itt nincs semmim, de ha volna egy padom, már is lenne valamim. Hát van egy padom. Kalandom a célegyenesbe fordult. Gael hamarosan megérkezik, hogy visszaszoktasson a társadalomba, és előkészítse visszatérésemet. Hosszasan kémleltem a látóhatárt. Ebben a világban semmi sem garantált. Peggy kellemetlen meglepetést tartogatott a számomra. Mint máskor is kijött a ketrecéből, míg én pecáztam. Csak hogy ezúttal el is tűnt. Ma reggel megpróbáltam megkeresni, de hiába. 1 kilométert mentem keletre, aztán nyugatra. Végig szólongattam, de semmi. Peggy! Elég nagy ez a sziget. Ha igazán akar, egy nap alatt jó messzire juthat. Mikor a csapdából kivettem, lehetett talán 3 hetes. Még nem volt elválasztva. Enni sem tudott. Én viseltem gondját, ahogy csak tudtam. Eleinte fecskendővel adtam neki enni. Aztán 1 hét múlva már magától is evett. Minden nap készítettem neki valamit. Kicsit olyan voltam, mint egy anyuka, aki gondoskodik a gyerekéről, míg az készen nem áll, hogy kirepüljön. Úgy tűnik, Peggy felkészült az önálló életre. Nélkülem. Remélem, hogy valóban ez a helyzet. És nem sérült meg, nem vinnyog valahol arra várva, hogy megmentsem. Egy kicsit fáj a szívem, hogy többé nem látom. Hogy nem dúlja fel a táboromat, és nem ébreszt fel éjjelente 3-szor. De hát ilyen az élet. Három napot vártam. Gael érkezése a magányom végét jelezte. És hihetetlen, hogy ez mennyi erőt adott. Szerettem volna mindent megmutatni neki. Csak rágondolok, és hihetetlennek tűnik. Nem tudtam, hogy milyen állapotban találom. Hiába ismerem nagyon régóta, az ember óhatatlanul elbizonytalanodik. Vajon ugyanaz az ember, aki volt? Nekem meg pont az ellenkezője. Iszonyú öröm, hogy viszont látlak. Olyan jó, hogy itt vagy. Szuper, mióta megjött Gael, megint nyugati ember módjára eszem. Igazi hazai szárított hús és sajt. Ezt az illatot jó ideje nem éreztem. Gael számára az első kihívások egyike a tájékozódás volt. Hé, Gael, merre van az ösvény? Hát az attól függ. Vagy arra, vagy arra. De akár arra is lehet. Kicsit több mint 2 hét alatt meg akartam mutatni a barátomnak az elmúlt 9 hónapot. A pecázást. A vulkánt. Mindent elmeséltem. Az örömeimet, a bánataimat, a magányomat. Egy ismeretlen helyet felfedezni fantasztikus dolog. Nagy öröm. De csak itt szembesültem a magány terhével. Így, hogy ketten vagyunk, és nem mentem keresztül a 10 hónapos kalandon, így is megértettem, milyen nehéz lehet az, ha nincs senki, akivel megoszthatnád az élményeidet. Közeledett az indulás pillanata. Még egy utolsó feladatom maradt, mielőtt elhagytam a szigetet. Jó pofa érzés szembesülni vele, hogy ezt az órát több mint 9 hónapja temettem el. Az eltemetése és a kiásása között pedig rengeteg dolog történt velem. Sok tapasztalatot szereztem, és volt jó néhány, hogy úgy mondjam, nehéz pillanatom is. Észrevettem, hogy az idő relatív, hogy valójában nem is létezik. Bár valóban elástam az órámat, mégis szükségét éreztem, hogy mindig tudjam, milyen nap van.
Az, hogy 300 nap után hátrahagyjam ezt a helyet, vegyes érzéseket keltett bennem. Ez az utolsó nap, mintha egy álom válna valóra. A 300 nap alatt rájöttem, hogy a gyökereim ott vannak, ahol felnőttem. És szeretném ezután is megvalósítani az álmaimat, a legjobb tudásom szerint. Aki az életben mindent a legjobb tudása szerint tesz, az nem bánja meg. Az boldog. Aki pedig boldog, az elérte a célját. A magyar változat az Ozone Network megbízásából az Aktív Kommunikációs Kft. Műtermében készült 2014-ben. Et je sens en toi l'odeur des éléments et je retourne m'asseoir auprès de ces gens et je soulève la poussière et tambour battant je te ramène des tempêtes avant d'avoir semé des vents, avant d'avoir semé des vents, les pieds au sol et la tête en arrière et les yeux dans le ciel, je contemple ces lumières en me demandant souvent d'où vient la beauté vent. Semer des vents, semer des vents, semer des vents.